Aiuto, salì. Dai, salì. Vaffa vitara. Ani hol, Eriksó. El tudják képzelni, hogyan tudtak megnyúzni és feldolgozni egy 5 tonnás mamutot ezzel a kis kőeszközzel? Mit vett reggelire mondjuk a csubajuki vadász? A híres vértesszőlősi Sammu valóban kanibálok áldozata lett? Lássuk be, nem sokat tudunk az ősemberekről. Pláne nem azokról, akik hazánk területén éltek. Pedig a régészek már legalább egy tucat lelőhelyet feltártak. Csupa kőszilánk, csont és faszén. De ebből a pár megmaradt dologból elképesztően sok mindent ki lehet deríteni. Ebben a sorozatban pont ezt is fogjuk tenni. Csókolom, Schneider Zoltán vagyok, és genetikai vizsgálatra jöttem. Adnék önnek egy adatlapot, legyen kedves kitölteni, és fáradjon be a váróba egy szemben. Köszönöm szépen. És ezt majd fent kell leadnom, ugye? Jó, köszönöm. Amikor a mamutvadászok után kezdtem nyomozni, nem sejtettem, hogy majd a véremet veszik. Pedig manapság, ha a történelem előtti emberre vagyok kíváncsi, az emberi DNS rejti a legizgalmasabb nyomokat. Na jó, de pont az enyém. Kezi csókolom, Schneider Zoltán. Jó legyen? Igen, fáradjon be. Köszönöm. Már is készen vagyunk. Engedje ki az öklét, és szorítsa rá, legyen szíves. Mi jut eszükbe a neandervölgyi szó hallatán? Ugye nem az intelligencia és a kifinomultság. Sőt, ez a jelző, hogy neandervölgyi a primitívség szinonimája lett. Tompa agyú, nehézkes, makogó, szőrökbe csavart, otromba félmajom. Nem csoda, hiszen a tudósok is sokáig így képzelték el az ősembert. Az őskorról szóló könyvek tele voltak ilyen és ehhez hasonló illusztrációkkal. Igen ám, de most ezt az összes rajzot, képet és berögzült sztereotípiát
Úgy, ahogy van, kidobhatjuk a szemétbe. Az utóbbi pár évben ugyanis olyan tudományos eredmények láttak napvilágot, amik teljesen átrajzolták a neandervölgyiekről alkotott képet. Ebben az epizódban kiderítjük, hogy milyen is volt a neandervölgyi valójában. Kezdjük az elején. A neandervölgyi egy letűnt emberfajta. Maradványai nagy számban kerültek elő Európából, a Közel-Keletről és Közép-Ázsiából. Körülbelül 300 000 évvel ezelőtt alakult ki ez a zömök, erős emberfajta. A neandervölgyiek leszármazottak nélkül haltak ki nagyjából 30 000 éve, amikor is helyüket átvette a modern ember. Kihalásuk oka a tudomány számára korábban magától értetődőnek tűnt. A neandervölgyiek értelmi képességei nem érték el a modern emberét. Magyarul buták voltak. Nem voltak képesek versenyre kelni a rátermettebb és okosabb rokonukkal, azaz velünk. Amit viszont kevesen tudnak. Például, hogy a neandervölgyiek agyának térfogata akkora, sőt, nagyobb volt, mint a miénk. A hús mellett növényeket, gombákat és magvakat is fogyasztottak. A hideg ellen mamutcsontból kunyhókat építettek, halottaikat eltemették, és virággal és egyéb sírmelléklettel búcsúztak tőlük. Gondoskodtak sebesült és öreg társaikról. Ismerték és használták a tüzet. Kőből, fából és csontból összetett eszközöket készítettek. Az állatok bőrét kikészítették, és természetesen kitűnő vadászok voltak. Itt Tatán, a gimnázium épülete alatt egykor egy vadásztanyájuk állt. Ez a barlang régen egy sekély mélyedés volt, amire később 9 méternyi mészkő rakódott le. Az üregből rengeteg mamutcsont került elő, főleg fiatal példányoké. A törzs itt táborozott, és élte mindennapjait, miközben várta a vonuló mamutcsordákat. Elnézve ezt a 4,5 méter magas gyapjas mamutot, nem csodálom, hogy főleg fiatal példányokra vadásztak. De még így is tervezés, kommunikáció és összehangolt csapatmunka kellett egy sikeres vadászathoz. Ehhez a prédához nem volt elég egy faláncsa és egy mérges vadember.
Az elméletek próbáltak lépést tartani a felfedezésekkel, és a tudós társadalom lassan átértékelte a neandervölgyekről kialakított képet. De az alapállás még mindig az volt, hogy mivel ők eltűntek, mi meg itt vagyunk. Biztosan bénábbak voltak nálunk. Sokan még mindig vitatták, hogy képesek lettek volna az összetett beszédre, a művészetekre és a szimbolikus gondolkodásra. Az elmúlt pár évtizedben viszont ez az elképzelés is megtölni látszik. Kiderült ugyanis, hogy a beszédért felelős FOXP2 gén az emberszabású majmokban eltér a miénktől. A neandervölgyeké viszont azonos a miénkkel. Továbbá a neandervölgyi ember gégecsontja is nagyon hasonlított a miénkhez. Bizonyítani ugyan sosem fogjuk tudni, de elvileg semmi akadálya nem volt annak, hogy ugyanúgy beszéljen, mint mi. Ami pedig a művészi képességeket illeti, letűnt rokonaink úgy tűnik, ebben sem maradtak el nagyon mi tőlünk. Számtalan lelőhelyen találtak vörös és fekete okkerfestéket, amivel valószínűleg a testüket vagy a bőröket festették meg. Több lelőhely is arra utal, hogy előszeretettel gyűjtötték különböző madarak tollait, mint például a kékvércse, havasi csóka, vagy a szakállas sacskeselyű. Egy horvátországi lelőhelyen saskaromból készült nyaklánc, másutt átfúrt kagylók kerültek elő. De hazánk is büszkélkedhet egy különleges lelettel. A tatai lelőhelyről egy Vértes László által Csurungának elkeresztelt tárgy került elő. Ez a mamutfoglemez látszólag semmilyen gyakorlati funkcióval nem bír. Mégis gondos csiszolással alakították ilyenre. A felületén talált okkernyomok pedig arról árulkodnak, hogy valaha vörösre volt festve. Ha pedig megnézzük ezeket a nemrég felfedezett neandervölgyiek által készített barlangfestményeket, végleg alább kell adjunk a sapiens gőgből. Ezek a spanyolországi festmények ugyanis jó 40 000 évvel korábbiak, mint a híres Lascaux-i barlang pikái. Akinek mindez nem lett volna elég, az most kapaszkodjon meg. Mert a lényeg csak most jön. Ugyanis kiderült, hogy mi magunk is részben neandervölgyiek vagyunk. Egyedül Fekete-Afrikában élnek igazi modern emberek. A világ összes többi népe hibrid. Igen, az első afrikai kivándorlók szerelmeskedtek a neandervölgyiekkel, és a gyerekeik mi vagyunk. 1998-ban Svante Pääbo, svéd tudós és csapata emberfeletti munkával rekonstruálta egy 40 000 éve élt neandervölgyi nő genomját. Ez a genom olyan kaput nyitott meg a neandervölgyiek kutatásában, ami előtte elképzelhetetlen volt. A mai ember és a neandervölgyi DNS-ének összehasonlítása rengeteg újdonsággal szolgált. Megtudtuk például, hogy a neandervölgyiek egy részének vörös haja és világos bőre volt. A tőlük örökölt génjeink befolyásolják többek között a hajunk szerkezetét, a bőrünket és az immunrendszerünket. Szóval, hogy is van ez? 130 000 évvel ezelőtt egy hosszú, meleg időszak váltotta a korábbi hideg periódust. Ez a meleg időszak aranykor volt a neandervölgyiek számára. Éltek és virultak Európában, a modern emberek pedig Afrikában. 100 000 éve viszont lassan megkezdődött az utolsó és egyben leghidegebb eljegesedés. Ahogy az idő lassan hűlni kezdett, a neandervölgyiek elkezdtek délre húzódni, és terjeszkedni a Közel-Keleten egészen Irakig, Ázsiában pedig Dél-Szibériáig. Valamikor 150 000 éve modern emberek egy csoportja Afrika felől megérkezett a Közel-Keletre. Izraeli barlangokban mindkét embercsoport maradványait megtalálták. Itt találkoztak és éltek egymás mellett pár 10 000 évig. És minden valószínűség szerint ekkor történhetett az első keveredés is.
Úgy 60 000 éve ez a kevert népesség kezdett el terjeszkedni kelet felé a partokon egészen Ausztráliáig. Így történhetett meg az, hogy a világ olyan távoli csücskeiben is nagy mennyiségben találunk neandervölgyi géneket, mint például Pápua Új-Guinea. Amikor a modern emberek úgy 40 000 éve megérkeztek Európába, a Kárpát-medence még a neandervölgyek vadászterülete volt. Ott van a híres Subajuk barlang a Bükklábánál. A neandervölgyiek itt kőszáli kecskére vadásztak. Diósgyőr Tapolcán szintén az ő nyomaikat találjuk, ahogy a Szeleta barlangban is. A Dunától nyugatra az Érdi-fennsík völgyeiben barlangi medvére vadásztak. És persze itt van a már említett Tata. Tata nagyjából 100 000 éves, igazi mamutvadásztábor. Az emberek egy kiszáradt méztufa medencében táboroztak, csak úgy, mint Samu 200 000 évvel korábban. A táborhely közelében tavak terültek el, télen-nyáron 25 fokos termálvízzel. A közelben volt erdő és nyílt füves térség is. A környékről a vadak a tavakhoz jártak inni. Erdei állat volt a szarvas, vaddisznó, medve, jávorszarvas. A füves cseppekről járt ide a vadló, az oroszlán, bölény és persze a mamut. A mamutok rengeteg füvet ettek, ezért időről időre odébb kellett állniuk. Ezek a vonuló mamutcsordák is rendszeresen használták a környék itatóhelyeit. A vadászok ismerték prédájukat. A közelben táborozva csak az alkalomra vártak. Hier, da hekte. Järtrets. Aivat haritara.
Bizony. Ezek a fickók se a közérbe ugrottak le a reggeliért. Nehéz hivatás volt mamutvadásznak lenni. Gyakori volt az éhínség, a nélkülözés, de ha sikeres volt a vadászat, akkor hónapokig el voltak látva élelemmel. Szabadon éltek, és a jelennek. Nem tették tönkre a környezetüket, és egészségesebbek voltak, mint mi. Nem szenvedtek a dohányzás, az alkohol, az elhízás és a stressz káros hatásaitól. És nem loholtak folyton, az órájukat lesve. Ja, és nem aggódtak a törlesztő részletek miatt sem. Végre megvan az eredmény. Bennem 2,8% mamutvadászgén van. És önökben? Egyes csapó. Huszas. Hármas csapó. Hármas. 27-es. 27-es. Nem akarod még könnyed autózni.